Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban megnézzük, hogy milyen átverések vannak, amit a csalók a Netflix nevében követnek el, amivel az adatainkat, illetve a pénzünket próbálják ellopni. Itt most nemzetközi példákat fogok erre mutatni. Az utóbbi időben nagyon gyakorivá váltak a Netflix nevében elkövetett átverések, mert ugye egy népszerű platformról van szó, sok előfizetője van, tehát a csalók úgy gondolják, hogy a Netflix nevében kiküldenek rengeteg hamis üzenetet, akár olyanoknak is, akik nem Netflix előfizetők, de egyébként lesznek közte előfizetők is, és lesznek köztük olyanok is, akik ennek bedőlnek. Tehát ez a trükknek a lényege. Nézzük, hogy mik azok a tipikus fogások, amiket általában a Netflix nevében a csalók szoktak küldeni. Az egyik ilyen tipikus, amikor SMS-t kapunk arról, ránk ijesztenek, hogy zárolva lesz a Netflix fiókunk, mert egyébként elutasították a befizetésünket. Rögtön gyanakodjunk arra, amikor ilyen váratlan üzenetet kaptunk, mert egyébként miért utasították volna az előfizetésünket, miért SMS-ben küldene a Netflix, tényleg a Netflixhez tartozó számról érkezett-e az üzenet, illetve meg kell nézni azt is, hogy ez a link, ahová vezet, ez valószínűleg nem a Netflix hivatalos oldalára fog mutatni. Tehát ez egy bevett trükk a csalók részéről, ránk ijesztenek, érzelmet keltenek, az érzelemkeltés nagyon fontos módszere a csalóknak, ezzel kikapcsolják a kritikai érzékünket, és az ő utasításaiknak megfelelően fogunk cselekedni, amikor tényleg megijedünk, és azt hiszük, hogy bajban van a Netflixes fiókunk. Tehát nagyon figyeljünk oda. A másik, amikor szintén arra figyelmeztet, hogy felfüggesztik a Netflix fiókunkat, gyanús az, hogy csatolt fájlt küldenek, nem küldenek csatolt fájlt, normál esetben senki ilyet lenne, töltsön rá, ne kattintson. Ha nem vagyunk benne biztosak, menjünk fel a Netflixre, hogyha tényleg van előfizetésünk, nézzük meg, hogy működik-e, és sok esetben kiderül, hogy működik, tehát akkor biztosak lehetünk benne, hogy itt csalásról lesz szó, de a Netflix nem fog nekünk ilyen mellékleteket küldeni. Ugyancsak SMS-ben kapjuk ezeket az üzeneteket, és egy bevett trükk, itt nem a fiókunkat függesztik föl, nem a befizetésünk hiúsult, meg itt az arról szól egyszerűen csak, hogy a tagságunkat valami miatt frissíteni kell. Ez mennyire életszerű, hogy egyszer csak frissíteni kell a tagságunkat. És akkor kapunk egy gyanús linket, amire szintén senki rá ne kattintson. Itt is ugye ez egy hamis nyereményjáték, ugye az érzelemkeltésre alapul ez is, jó dolog megszerzésének a vágyát használják ki a csalók, hogy mindenkinek egyéves ingyenes előfizetést kínál a Netflix a Covid miatt. Mennyire életszerű ez mindenkinek, az egész világnak ingyenes előfizetést ad egy évre a Netflix. Elég furcsa üzleti szemlélet lenne, hogyha ilyen valóban megfogalmazódott volna a fejükben. Itt egy gyanús linket kapunk, amire semmilyen módon nem szabad rákattintani, de ennek semmi köze nem lesz a Netflix hivatalos oldalához. Ugyancsak itt a jó dolog megszerzésének a vágyát használják ki a csalók, amikor a Netflix nevében azt írják, hogy valami kedvezményes kódot nyertem, hogy egész éven keresztül nézhetek valamit ingyen, és megfigyelhető a sürgetés is, tehát 29 perc múlva lejár a kódon, tehát nagyon gyorsan kell kattintani és adatot megadni. Amikor sürgetnek, az mindig gyanús, tehát azzal is a kritikai érzéket kapcsolják ki. Ne gondolkodj, csináld gyorsan azt, amit mondunk, add meg az adataidat. Ez az egésznek a lényege. Nem szabad ennek sem bedőlni. Ide kell vinni a kurzort, hogy vajon milyen honlapra visz, és akkor itt láthatjuk majd az URL-be, hogy valószínűleg semmi köze nem lesz a Netflixhez. Itt is egyszerűen csak adatfrissítésre hív föl, csak úgy a semmiből ez az üzenet, abszolút nem életszerű, miért kellene csak úgy adatokat egyeztetni. Ha semmi más nem, akkor a megszólítás lebuktató jel, tehát hi dear, hi drága, hello drága, ilyen megszólítás valószínűleg a Netflix nem fog írni, akkor névre szóló üzenetet fogunk kapni. Aki a kurzort ide viszi, ugye látja, hogy milyen linkre akar ez mutatni, semmi köze nem lesz a Netflix hivatalos oldalának. Ugyanígy automatikus befizetésről tudósít, már a külső megjelenése ennek az üzenetnek árulkodik arról, hogy ez nem professzionális, ez egy megszerkesztett amatőr csaló üzenet. Ha más nem, akkor itt ugye nézzük a Netflix zárójelben van, az E betű miért van zárójelben, a feladó e-mail címének semmi köze nincsen a Netflixhez, tehát ezeket az apró jeleket kell mindig figyelni, hogyha az ember semmi más nem figyel. Nem tudják feldolgozni a befizetésünket, ide kell kattintani, nyilván egy hamis
linkre. Tehát ez ugyanez a kategória. Itt a Netflixnél az N betű fölött van valami gyanús jel, ami értelmezhetetlen. Itt is ugye felfüggesztették az előfizetésünket. Tehát ránk ijesztenek, nem szabad ennek bedőlni, tehát tetten kell érni magunkon mondjuk az ijegységet, és akkor elgondolni, hogy na, akkor itt valami probléma lehet, ezek csalók lesznek. Viszonylag ártalmatlanabbnak tűnő átverés és adathalász csalás, amikor egyszerűen csak valami ilyen beszámolót kér tőlünk a Netflix nevében a csaló, és egyébként nyereményt is felkínál, tehát $90, és sajnos itt nem látjuk a feladó e-mail címét, de az árulkodójel, az lebuktatójel mindig, hogy nem a Netflix hivatalos e-mail címéről jön. Hogyha erre rávisszük a kurzort, és hogy megnézzük milyen linkre akar vinni, akkor valószínűleg megint nem a Netflix linkjére visz. Tehát ezekből a jelekből le lehet buktatni, hogy itt csalásokról van szó. Itt is ugye szintén valami nyereményt kínál, egyéves előfizetést, a jó megszerzésének a vágyára épít ez a csalás is, és akkor itt is ugye el kell kezdeni a kérdőívet kitölteni, senki el ne kezdje kitölteni ezt a kérdőívet, és az adatait meg ne adja, pláne nem a bankkártya adatait, mert hogy egyébként az a cél, hogy ezeket az adatokat lelopják, először ugye a személyes adatokat, és utána pedig egészen odáig, hogy a bankkártya adatokat kérik, és ez egyik sem a Netflix hivatalos felülete, hanem a csalók által létrehozott felület. Összességében milyen gyanús jeleket tudunk megállapítani, amiknél legyünk óvatosak, és amiknél rögtön gyanakodjunk, amikor valami érzelmeket kelt, ránk ijeszt, felfüggesztették a fiókunkat, elutasították a befizetésünket, vagy pont ellenkezőleg valami jó megszerzés, egyéves ingyenes Netflix előfizetést kapunk, akkor mindig gyanakodjunk, meg ami túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, az is ugyanez a kategória. Amikor feltételező, hogy van Netflix előfizetése valakinek, mert ha nincs, akkor ugye eleve érdekes, hogy miért kapunk ilyen üzenetet. Ha viszont van, és minden rendben van a fiókunkkal, akkor miért jön ez az üzenet? Tehát mennyire életszerű ez? Honnan? A semmiből? Hogy jött elő? Nyelvtani megfogalmazásbeli hibákra mindig figyeljünk oda. Design hibák, amatőr design, betűtípus hibák, ékezetek, elírások, nyelvtani hibák, gyanús linkek, gyanús e-mail címek, amikről érkezik nekünk az üzenet, ezek mindig lebuktató jelek. Tehát még hogy ez szuperul megfogalmazott, nagyon jól kinéző, mert a csalók is fejlesztik a technikáikat, egyre jobban kinéző üzenetet kapunk, ezek a jelek akkor is lebuktathatják a csalásokat. Nagyon fontos az, hogy az érzelemkeltésnek sose engedjünk. Tehát bármennyire is ránk ijesztenek, hogy felfüggesztették a fiókunkat, vagy bármennyire is felkeltik a vágyat bennünk, hogy egyéves ingyenes előfizetés csak azért, mert Covid volt. Ne engedjünk ennek az érzelemnek, vegyük észre azt, hogy érzelmeket próbálnak kelteni bennünk, és racionálisan gondoljuk végig ilyenkor a dolgokat. Soha ne kattintsunk a küldött linkre, soha ne adjunk meg adatokat, soha ne utaljunk át pénzt, és a bankszámlaadatokat soha ne adjunk meg, mert láthatjuk, hogy nemzetközi szinten egyébként és magyarországi, romániai, szlovákiai példákban is bőven láthatunk ilyet, tehát az utóbbi időben slágerré vált a csalók körében, hogy a Netflix nevében küldenek nekünk üzeneteket és próbálnak adatokat kicsalni, illetve pénzt ellopni tőlünk. Köszönöm szépen a figyelmet, és remélem, hogy ezzel hozzá tudtam járulni ahhoz, hogy ezek a Netflixes csalók minél kevesebb embert károsítsanak meg.